Ha te sem egy ilyen táblázatban szeretnéd a pénzügyedet követni, akkor van egy jó hírem, mert elkészült a Tudatos Pénzügyi Tervező. A mai videóban megmutatom, hogy mit tud, és hogyan tudjátok ti is a pénzügyeitek követésére használni. Ezt a táblázatot eredetileg csak magamnak készítettem, de miután többen is kérdeztétek kommentekben, hogy elérhető-e valahol, készítettem belőle egy olyan verziót, amit ti is tudtok használni. Fontos volt számomra, hogy ez ne egy csúnya Excel táblázat, vagy egy 100. mobil applikáció legyen, amit le kell tölteni a telefonotokra, és még csak nem is a gagyi AI generált verziója ezeknek, illetve nincsen összeköttetés a bankotokkal, ezért teljesen biztonságos is. A kategóriák teljesen személyre szabhatóak, illetve tudjátok követni azt, hogy mennyit költöttetek megtakarításokból. Például, hogyha van egy-egy olyan kiadás, mint mondjuk biztosítás, vagy egy nyaralás, ami a havi költségvetéseteket nagyon megdobná, akkor tudtok erre félrerakni évközben, és amikor költötök ezekből a kategóriákból, akkor pedig megtakarításból költésként írjátok fel a tranzakciók közé, és ugye ezeket összegzi a táblázat, tehát látjátok, hogy mennyi volt, amit hozzátettetek a megtakarításaitokhoz, mennyi az, amit elköltöttetek belőle, és hogy ezeknek az összege, tehát a nettó megtakarításotok mennyi. A vagyonatok célok szerinti megoszlását egy teljesen egyedi fejlesztésű oldalon a vagyoncélok szerint fülön tudjátok követni, így például ha utazásra van több különböző számlán pénzetek, akkor ezt tudjátok követni, hogy hol mennyi van. Így nem kell minden egyes tranzakciónál felírni, hogy mivel fizettetek. A vagyonatok teljes összegét még 4 másik pénznemben is látjátok az aktuális árfolyamon, dollárban, fontban, euróban és svájci frankban. Ezeken kívül rengeteg hasznos automatizáció és színes diagram segíti egyszerűbb és motiválóbbá tenni a pénzügyeitek követését. Érdemes még tudni, hogy ez egy Google Sheets alapú tervező, tehát csak Google Sheets-el vagy Google táblázatokkal működik, Excel-lel nem. Ha egyszer megvásároljátok, onnantól kezdve bármikor és bármeddig tudjátok használni, csak egyszer kell megvásárolnotok, nem olyan, mint egy applikáció, amire elő kell fizetnetek minden hónapban vagy évben. A tervezőt az Etsy boltokban tudjátok megvásárolni, a linket majd a leírásban találjátok hozzá, viszont szerettem volna kedveskedni nektek egy kuponkóddal, úgyhogy ha a mellé 50 kódot használjátok, akkor 50% kedvezményt kaptok a tervező árából. Miután megvásároltad a tervezőt, ezt a PDF-et fogod megkapni, ha ide kattintasz erre a gombra, akkor meg is nyílik a tervező. Itt fent láthatod, hogy olvasómódban van a tervező, ezért az első lépés az, hogy a fájl másolatkészítése gombra kell nyomnod, és egy saját verziót készítened. Érdemes átnevezni a saját nevedre, hogy tudd, hogy ez a saját verziód, és nem az eredeti mesterfájl. Ha az megvan, a következő lépés az, hogy átállítod a nagyítást. Én 75%-ot szoktam használni, mert az én eszközömön ez látszódik a legjobban, de te válaszd nyugodtan azt, amelyik a tiédhez a legmegfelelőbb. Ez az első oldal az útmutató fül, itt találsz minden hasznos információt, ami ahhoz szükséges, hogy a táblázatot tud használni. Itt felül találod a mintaadatokkal kitöltött táblázatot, ami segít abban, hogyha esetleg elakadnál, hogy mit hogyan vigyél fel a saját táblázatodba. Itt pedig majd ennek a videónak a linkjét találod meg. Ezt érdemes végigolvasni, mert ez már sokat segít abban, hogy tudd, hogy hogyan kell használni ezt a táblázatot. Amit meg érdemes tudni, hogy ezt a táblázatot bármelyik évben tudod használni, és magát a sablont akár évekig, viszont konkrétan ezt az egy fájlt csak egy évig. Következő évben ugyanúgy, mint ahogy az elején, egy másolatot kell készítened az eredeti mesterfájlból. Ez egy jó alkalom arra is, hogy kitöröld azokat a számlákat és kategóriákat, amiket nem használsz, illetve az egyenlegeket is tudod frissíteni. A beállítások fülön tudod megadni az alapadatokat, amiket utána a tervező az összes többi oldalra átmásol, tehát neked ez többször már nem kell. Ilyen például a számláidnak a neve, illetve a kategóriák, amiket szeretnél használni. A kerettervező oldalon tudod majd megadni a költségvetésedet, ezt akár egész évre előre megadhatod, de elég mindig csak a következő hónapra. És a havi oldalakon tudod felvinni a tranzakciókat, ehhez van egy tranzakciók táblázat, a vagyonkövető oldalon tudod követni a vagyonodat, és a vagyoncélok szerint fülön pedig célok szerint követni a számláid egyenlegét. Az éves áttekintő fül egy teljesen automatizált oldal, itt rengeteg hasznos információt találsz a pénzügyeidről, de ha lejjebb tekersz, akkor teljesen alkategóriákra lebontva minden egyes hónapra látod, hogy mennyit költöttél, mennyit tettél félre, illetve ezeknek az átlagát is látod, így egy teljes képet kapsz a pénzügyeidről. Van még 3 fül, a megtakarítás, befektetés és tartozás. Itt kategóriánként külön-külön tudod követni, hogy mennyi az aktuális egyenleg, mennyit haladtál a céljaid felé, illetve például a befektetés oldalon azt is látod, hogy mennyi az éves hozamod eddig.
Bizonyos oldalaknál látod, hogy itt egy kis lakat van, ez azt jelenti, hogy ez egy védett oldal, tehát nagyon minimális az, amit neked kell megadni. Ha megpróbálsz olyan cellát módosítani, amit nem kéne, akkor egy figyelmeztetést fogsz kapni. Tehát például, hogyha megpróbálom ezt a cellát módosítani, akkor egy figyelmeztetés fog felugrani. Ez azt jelenti, hogy tudod szerkeszteni ezt a cellát. Ezt nem ajánlom, mert nagy az esélyre, hogy emiatt valamelyik függvény rosszul fog működni, úgyhogy ha csak nem szeretnél valamit módosítani, akkor ezekbe a cellákba ne írj. Ha időközben szeretnél új számlát vagy kategóriát felvinni, akkor értelemszerűen mindig egy új üres sorba írd. Ha évközben törlöd őket, akkor a többi fülön is borulni fog a sorrend, úgyhogy ezt szintén nem ajánlom. Kategóriánként 10 különböző sor van a számláknak, és 20 különböző sor a kategóriáknak. Ha az nem lenne elég, akkor sajnos nem tudsz új sorokat hozzáadni, mert a függvények csak erre a 10, illetve 20 sorra támaszkodnak. Ezért azt ajánlom, hogy próbálj meg összevonni kategóriákat. Tehát például, hogyha sok kategóriád van a megtakarításoknál, akkor próbálj összevonni 2-t, mondjuk az egészséget vond össze a tápkiegészítőkkel, vagy ehhez hasonló. A kategóriák és számlák nevét egyébként átírhatod, viszont akkor a tranzakcióknál, illetve a vagyoncélok szerint fülnél a legördülő menüből ki kell választanod a frissített verziót, de ezt egyébként fogja is jelezni a táblázat, mert be van állítva, hogy csak a beállítások fülön lévő kategóriákat fogadja. Érdemes még tudni, hogy ha másolni szeretnél, akkor Ctrl-C és Ctrl-Shift-V-vel másolj be, mivel így a formázás nem másolódik. Ez alól kivétel a kerettervező fül, ahol sajnos nem lehet beilleszteni, mert akkor a feltételes formázás, ami kijelöli azt az oszlopot, amire éppen tervezni szeretnél, el fog csúszni, és az összes többi cella is átszíneződik, szóval ezért ezen a fülön egyáltalán nem másolj. Ha esetleg bármit elrontanál, akkor itt felül van a visszavonás nyíl, illetve a Ctrl-Z, ahogy itt mutatja is, ez visszavonja a legutóbbi akciót. Az oldalak sorrendjét viszont kedvedre változtathatod, tehát például ha szeretnéd, hogy az aktuális hónap, most éppen, hogy augusztus van, legyen itt elől, akkor ezt nyugodtan megteheted, így rákattintasz és húzod előre, és akkor mindig ez lesz az első oldal, illetve hogyha szeretnéd, miután az útmutatót elolvastad, akkor nyugodtan el is rejtheted, itt ha erre rákattintasz, akkor itt van egy ilyen, hogy munkalap elrejtése, ha erre rákattintasz, akkor itt a sorban nem fog megjelenni, viszont ha erre a kis 3 csíkos ikonra rákattintasz, akkor itt lesz, tehát nem tűnik el, csak nem lesz itt az alsó sorban. Menjünk is akkor végig, hogy hogyan kezd el használni a tervezőt. Miután készítettél egy saját másolatot, illetve elolvastad az útmutatót, a beállítások fület kell kitöltened. Először is a számláidnak a nevét és egyenlegét kell megadnod. A folyószámlák és készpénz szerintem eléggé egyértelmű, hogy mit jelent. Hogyha szeretnéd, akkor az alszámláidat is felviheted ide, így például én az OTP per sejt külön számolom az OTP-s folyószámlámtól. Itt az aktuális egyenlegedet add meg. Ha van más pénznemben is pénzed, például euróban, akkor azt úgy tudod felvinni, hogy itt, ha rákattintasz a cellára, akkor ugye van ez a mező, ahova be tudod írni a képleteket, és egy nagyon egyszerű, ugye kell egy egyenlőségjel, és utána add meg, hogy mennyi az aktuális árfolyam, tehát például ha euró, akkor az aktuális euró-forint árfolyamot, és ezt szoroz be azzal, hogy hány euród van, illetve, hogyha ugye több különböző pénznemed van, akkor egy összeadási jellel tudod hozzáadni, tehát ugye itt ez az euró készpénzem, ez pedig a forint készpénzem. Én a Revolutnál teljes egyenleget szoktam nézni, nem külön lebontva euróra, forintra, fontra, stb. Ehhez az aktív oszlophoz mindjárt visszatérünk, ez majd a vagyoncélok szerint oldalhoz lesz szükséges. Megtakarítási számlákhoz bármilyen olyan számla számít, ami ugye kamatozik. Én egyébként az államkincstáros számlámat is ide számolom, azért mert én ezt nem a befektetési portfólióm részeként, hanem egy megtakarítási számlaként használom. Az egyéb eszközök kategóriába tartozik minden más, tehát például ha van autód vagy ingatlanod, akkor ezeknek az értékét ide tudod beírni. Ezen az oldalon az egyenlegeket később nem kell módosítanod, tehát például azzal nem kell számolnod, hogy az euró árfolyam változik, ezt majd a vagyonkövető oldalon tudod megtenni. A tartozásokat 3 részre osztottam, vannak a rövid távú, a hosszú távú, illetve az egyéb tartozások. Az, hogy ezek közül melyiket milyen kategóriába teszed, igazából sokat nem számít, csak valahogy fel kellett osztani. Itt a jobb oldalon tudod megadni a költségvetési évet, illetve a pénznemet, és innen fog másolódni az összes oldalra. Amiket itt látsz forint jelek, az mind innen másolódik. A nettó vagyonod napját itt tudod megadni, ez majd a vagyonkövető oldalra fog másolódni,
és ugye itt megadja, hogy a hónapnak melyik napján frissíted a vagyonodat. Ez igazából csak neked egy emlékeztető, a tervező nem számol vele. Ezután tudod megadni a kategóriáknak a nevét, a bevételeidet, a számláidat, a befektetéseidet, a megtakarításaidat, a törlesztéseidet, a kiadásaidat, illetve az egyéb célokat. A bevételeknél érdemes olyan kategóriákat is hozzáadni, mint az egyéb ajándékok kategória, szóval, ha például pénzt kapsz ajándékba, akkor ezt ide tudod majd számítani, illetve nálam van a kamatok, ugye amikor az állampapírokból kapok kamatot, illetve van a másodállás, hogyha esetleg van másodállásod vagy vállalkozásod, de lehet például külön kategória, ha eladsz valamit Facebook Marketplace-en vagy Vinted-en, úgyhogy ezeket gondold át, hogy milyen kategóriákba szokott bevételed érkezni. A számlák és előfizetésekhez tartozik az összes olyan kategória, aminek van határideje, és hasznos, hogyha ki tudjátok pipálni, hogyha befizettétek. Úgyhogy például itt az augusztusi fülön megmutatom, hogy ugye itt meg ki lehet pipálni a kategóriákat, hogyha befizettétek. A befektetésekhez nagy valószínűséggel sokatoknak csak a nyugdíj lesz célként, de például azért fektettek be, hogy majd tudjátok egy ingatlant venni, akkor itt lehet egy ingatlan kategória is, vagy ha például gyereketek van, és majd szeretnétek neki egy saját lakást, vagy esetleg az egyetemi tanulmányait finanszírozni, akkor ezek mind jó befektetési célok lehetnek itt. A megtakarítások az egyik különlegessége ennek a tervezőnek, mivel költeni is tudtok a megtakarításokból, nem csak félrerakni rá, és ezt kiadásként kezeli a tervező, nem pedig bevételként, így nem inflálja el a bevételeteknek az összegét. A befektetésekhez hasonlóan meg tudjátok itt is adni a célösszeget, illetve a céldátumot. Ez lehet egyébként az adott évre a célösszeg, illetve a céldátum, de lehet egyébként a hosszú távú cél is. Ez azt befolyásolja, hogy a tervező mit mutat, hogy mennyi kell még a céljaitok eléréséhez. Törlesztésnél a kategóriáknál a célokat kell megadni, tehát ha például itt felül megadtátok, hogy lakáshitel mondjuk az Erste-nél, akkor ide ugye csak a lakáshitelt írjátok, de egyébként itt lehet az is, hogy csak Erste. A fennálló tartozáshoz a teljes fennálló tartozásotokat írjátok, a határidőhöz azt, hogy ugye melyik napig kell kifizetni, a célösszeghez és a céldátumhoz, a megtakarításokhoz hasonlóan megadhatjátok ugye az idei évre a célt, vagy pedig akár a hosszú távú célt is. A kiadások kategóriába tartozik minden más. Én például a BKV bérletemet és a kondi bérletemet is ide szoktam sorolni, nem pedig a számlák és előfizetések kategóriába, de igazából ahhoz írjátok, amelyikhez szeretnétek. Annyi, hogy a számlák és előfizetéseket a havi oldalakon ugye ki tudjátok pipálni, a kiadásokat pedig nem. Na, időközben betelt a tárhely, úgyhogy kellett egy kis szünetet tartanom, de ott tartottam, hogy az egyéb célok az igazából csak a vagyoncélok szerint oldalhoz szükséges. Ez kiszámolja automatikusan, hogy a jelenlegi hónapból mennyi maradt még meg. Mivel ez a mintaadatokkal kitöltött tervező, ezért ugye itt nullát mutat, mert az egész évre kitöltöttem, de egyébként mindig az aktuális hónapból megmaradt összeget mutatja. Ez azért fontos, mert ez egy zero-based tervező, tehát alapvetően minden forintnak kellene, hogy legyen egy célja, és így a vagyoncélok szerint fülön azt az összeget, ami a következő hónapra kell, tehát még nem tudod, hogy elköltöd, megtakarítod, befekteted, stb. Még nincsen meg a célja ennek az összegnek, tehát ugye ezt egy külön kategóriaként kell kezelni, úgyhogy ezt automatikusan behúzza a tervező ide a havi maradék sorba. Itt ugye látod is, hogy a beállítások fülről behúzza, hogy mennyi maradt meg arra a hónapra, ami éppen aktuális, és akkor így ezt neked nem kell beírni már. Úgyhogy a táblázatnak ez a sorra le van védve, de egyébként a többibe tudsz írni. Azt ajánlom, hogy ezt nem módosítsd, mert akkor ugye nem fog rendesen működni a vagyoncélok szerint oldal sem. Itt jobb oldalon tudod megadni a céljaidat, itt tudsz választani a közül, hogy összeadja a tervező azt, hogy mennyi szükséges még ahhoz, hogy elérd ugye a befektetési, megtakarítási és törlesztési célodat. Ugye ezeket itt látod, hogy kiszámolja a tervező, hogy mennyi a törlesztési, befektetési és megtakarítási célod. Itt ugye az van éppen kiválasztva, hogy én szeretném megadni az összeget, és akkor ugye ide be tudod írni, hogy mennyit szeretnéd, hogy a vagyonod nőjön, tehát nem a teljes összegét a vagyonodnak, amennyit szeretnél, hogy legyen, hanem azt, amennyit szeretnéd, hogy nőjön a vagyonod, vagy pedig választhatod azt az opciót, hogy ugye ezt a számot válassza, ehhez ugye ezt kell kiválasztani, hogy a megtakarítási, befektetési és törlesztési célok összegének használata, és akkor ezt az összeget fogja használni a tervező célként. Ennek az oldalnak az alján találod meg az éves pénzügyi naptárat, most ehhez kiválasztottam 60%-ot, hogy látszódjon az egész,
Itt be tudod írni minden egyes hónapra, hogy milyen olyan események lesznek, amiknek ugye van pénzügyi vonzata is, tehát például ünnepek, illetve hogy mikor kell befizetni mondjuk egy évente egyszer fizetendő biztosítást, vagy ha például autód van és műszakiztatni kell, akkor az, hogyha mész valamilyen esküvőre, akkor oda viszel nász ajándékot, vagy például ha valamilyen orvosi időpontod lesz, amiért fizetned kell, akkor azt is be tudod ideírni, és ez azért lesz hasznos, mert ugye megyünk tovább a kerettervező oldalra, akkor itt, ha kiválasztod a hónapot, amire tervezni szeretnél, akkor automatikusan ezeket behúzza a tervező, úgyhogy itt mindig látod emlékeztetőnek, hogy milyen eseményekkel kell számolnod, és hogy ez nagyjából mennyibe fog kerülni. Ahogy már említettem, ezen a kerettervező oldalon tudod megadni a költségvetésedet, ugye, hogy mennyit tervezel adott kategóriákban költeni, illetve azt is, hogy mennyi a várható bevételed, mennyit szeretnél megtakarítani és befektetni. Amit még az a legördülő menü befolyásol, hogy ha itt lejjebb tekersz, akkor az az oszlop, amelyik ugye az adott hónaphoz tartozik, az így ki lesz emelve ezzel az ilyen rózsaszínes színnel. Ezt azért készítettem, mert egy kicsit el lehet veszni ebben a táblázatban, amikor ugye kitöltöd, és ez segít, hogy ugye melyik oszlopba kell írnod az összegeket, úgyhogy mindig az a hónap van kiemelve, amelyiket ugye itt kiválasztod a legördülő menüből, illetve még amit ez a legördülő menü befolyásol, az a szabad kereted, illetve a megtakarítás és befektetés kártya. Ez mindig az adott hónapra megmutatja, hogy mennyi maradt még, amit fel tudsz osztani, illetve hogy a tervezett bevételednek mekkora részét tervezed megtakarításra és befektetésre félretenni. Ez hasznos tud lenni, hogyha például kitűzted, hogy a fizetésednek a 20%-át szeretnéd félretenni, és akkor itt látod, hogy az alapján, amiket megadtál, hány százaléknál tartasz. Itt látod még a bevételednek és a tervezett költésednek az arányát is, illetve hogy az egész éves költségvetésednek milyen a megoszlása, amiket számokkal itt felül is látsz. Ahogy már említettem, akár egész évre előre megadhatod ezeket a kereteket, de az is elég, hogyha mindig csak a következő hónapra tervezed meg ugye a költségvetést, ezt te döntheted el, de egyébként kombinálhatod is ezeket, szóval azt is csinálhatod, hogy egész évre megadod a kereteket, és mindig a következő hónapra átnézed, és amit szükséges, azt megmódosítod. A beállítások fölött még kihagytam az aktív oszlopnak a magyarázatát, szóval most térjünk vissza még erre. Na bocsi, közben kopácsolnak, nem tudom miért, nagyon idegesítő, mindegy. Szóval ez a vagyoncélok szerint fülön az befolyásolja, hogy milyen számlák közül tudsz választani itt a legördülő menüben. Ugye amikor megkapjátok a tervezőt, akkor ezek itt még nem látszódnak, hanem nektek kell kiválasztani a legördülő menüből. Ha duplán rákattintotok, akkor ugye itt látszódnak az opciók. Itt érdemes arra figyelni, hogy minden számlát vagy pénztároló helyet csak egyszer választatok ki, és hogy csak azokat válasszátok ki, amiket tényleg szeretnétek ezen a fülön követni. Tehát ha van olyan számlátok, amit aktívan nem használtok, vagy pedig nem keveredik így funkciójában a többi számlával, akkor azokat ne válasszátok ki. Itt összesen 12 számlát tudtok kiválasztani. Ha nem tudjátok minden forintotokról, hogy milyen célt szolgál, akkor azt ajánlom, hogy miután megadtátok a számla egyenlegeiteket, illetve megadtátok a kategóriákat, akkor gyertek át erre a vagyoncélok szerint fülre, és itt ugye, hogyha kiválasztjátok, bár alapvetően az lesz kiválasztva, ezt a kezdet dátumot, vagy kezdet opciót, mert egyébként ugye itt a vagyon frissítési napjaitok lesznek majd felsorolva. Tehát, hogyha kiválasztjátok azt, hogy kezded itt a legördülő menüből, akkor a számláitoknak azt az egyenlegét fogjátok látni, amit ugye a beállítások fülön megadtatok. A tervező automatikusan megkeresi a beállítások fülön, hogy melyik számlához mekkora összeg tartozik, tehát ha nem ugyanabban a sorrendben adjátok meg itt a számlákat, mint ahogy a beállítások fülön van, akkor sem probléma, mert a tervező meg fogja találni a hozzátartozó összeget. Az egyenleg sor alatt pedig látjátok a követett összeget, ami értelemszerűen még nulla lesz, viszont amikor már elkezditek használni a tervezőt, és ugye megadtok itt összegeket, akkor összeadja, hogy az adott oszlopban, a különböző sorokban, tehát különböző kategóriákban mekkora az összeg, illetve a kettőnek a különbségét is látjátok itt ebben a sorban. Ezek a kategóriák ugye a beállítások fülről vannak átmásolva, és itt jobb oldalon pedig a tervező által követett oszlopban azt látjátok, hogy a megtakarítások, befektetések, tartozások, illetve itt az egyéb célok esetében, amit ugye már említettem, ezt a havi maradék kategóriát, ugye ott a beállítások fülről másolja, tehát itt azt látjátok, hogy mennyi az aktuális egyenlege
az adott kategóriának. Ezt ugye úgy kapja meg a tervező, hogy van a nyitó egyenleg, ugye, amit megadtatok a beállítások fülön, például a megtakarítások esetében ez hozzáadja azt, amit félretettetek erre a kategóriára, a megtakarításból költést ugye azt levonja a kategória egyenlegéből. Ha esetleg az egyik kategóriából át szeretnétek rakni a másik kategóriába, akkor itt azt a korrekció oszlopban tudjátok megtenni, tehát ha mondjuk túl sokat raktatok félre ruhákra, akkor ide beírjátok, hogy mondjuk -20 000, és mondjuk átrakjátok önfejlesztésre, és akkor ugye ide beírjátok, hogy 20 000, és akkor itt ugye a kategóriáknak az egyenlege is megváltozott, és ez alapján itt a vagyoncélok szerint tervező által követett összege is megváltozik, tehát így tudtok egyik kategóriából másikba átrakni pénzt, anélkül, hogy ezt bevételként vagy kiadásként kezelni a tervező. Tehát a tervező által követett oszlopban, ebből az oszlopból látjátok majd az összegeket. Hogy jobban érthető legyen ez az oldal, arra gondoltam, hogy most kitörlöm a megtakarítások, befektetések és tartozások egyenlegét ebből a tervezőből, és akkor együtt szétosztjuk a számláknak az egyenlegét, ugye a célok szerint. Készítettem egy másolatot a mesterpéldányból, illetve átmásoltam a mintadatokkal kitöltött tervezőből a számlákat, a számlaegyenlegeket, illetve a kategóriák nevét, úgyhogy a kategóriáknak az egyenlegét azt kitöröltem, és akkor most ki tudjuk választani ugye a számlákat, kiválasztom az OTP-s folyószámlát, aztán az OTP perselyemet, utána a Revolutot, utána a készpénzt, Granit, Raiffeisen, államkincstár, de egyébként ugye ezt lehet más sorrendben is, Lightyear, telefontörlesztő és lakáshitel. Egy kicsit csökkentem a nagyítást, hogy teljesen beleférjen az egész. Szóval most ugye beúszta a tervező automatikusan a számlákhoz azoknak az egyenlegét, ugye a beállítások fülről, mert itt ugye a kezdet van kiválasztva. Szóval ezt az összeget, ami itt ugye van ebben az oszlopban, ezt tudjuk szétosztani a különböző kategóriák között. Érdemes azzal kezdeni, amit biztosan tudunk, tehát például ami Lightyear-en van egyenlegem, az biztos, hogy az egész a nyugdíj célra megy. Úgyhogy ide beírom, hogy 1,5 millió forint. Ugye itt a tervező által követett oszlop értelemszerűen 0 forint lesz, mert még ugye a beállítások fülön nem írtuk be ezeket az összegeket. Ezt azután fogjuk megtenni, hogy itt szétosztottuk a vagyonunkat ugye célok szerint. Akkor a következő mondjuk a telefontörlesztő, ugye ez értelemszerű, hogy a telefontörlesztőre fog menni. Ugye ez 30 000 forint volt, akkor ide beírom, hogy 30 000 forint. Ugyanígy a lakáshitellel, ami 10 millió forint, akkor ezt ugye ide a lakáshitelhez fogom beírni, akkor legyen a következő mondjuk az államkincstár, tegyük fel, hogy az összes pénz, ami az államkincstárban van, az mondjuk lakásfelújításra van félretéve, akkor ide beírom, hogy 1,5 millió forint. Akkor menjünk tovább a Raiffeisen-es folyószámlára, mondjuk ami ezen van, azt a kötelező biztosításra teszem félre, akkor ide beírom, hogy 10 000 forint, ugyanígy mondjuk a Granitos folyószámlával, ami rajta van, azt meg mondjuk a lakásbiztosításhoz teszem félre, ide beírom, hogy 50 000 forint, ami készpénzben van, azt pedig a havi maradékba fogom beírni, annak ellenére, hogy most ugye 0 forintot mutat havi maradéknak, de ezt majd elmagyarázom mindjárt, hogy miért. Szóval ide beírom, ugye 68 000 forint volt, ami készpénz, de ha például van összesen 68 000 forint készpénzetek, ebből viszont van 30 euró, ami utazásra van félretéve, akkor ezt be tudjátok írni ide ugyanúgy, mint ahogy az elején a beállításoknál, hogy mondjuk 30 euró, ugye egy csillaggal kell szorozni, csak azt nem tudom megnyomni, miközben fogom a mikrofont. Ugye csillag, az a szorzás, és akkor mondjuk az aktuális árfolyam, ezt egyébként meg tudjátok nézni, mert itt van erre egy ilyen kis táblázat, ahol látjátok, ugye itt van az aktuális árfolyam, szóval most 363 forint az euró, úgyhogy akkor beírom ide, hogy 363. És akkor ugye látjátok, hogy ennyi eurótok van készpénzben, és az 57 110 forint pedig ugye forintban, ha csak nincsen még valamilyen más devizában is pénzetek, és akkor mondjuk ami forintban van, azt pedig a havi maradékba írom be, úgyhogy 57 110 forint tartozik ide. Revoluton van 100 000 forint, menjen mondjuk ez is az utazásra. Az OTP perselyemben 5 különböző persely lehet, úgyhogy ez 5 különböző kategóriát takarhat,
ha ugye mindegyikben van bizonyos összeg, úgyhogy legyen akkor mondjuk ugye 5-ször 30 000 forint, mondjuk legyen ruhákra 30 000 forint, legyen önfejlesztésre is 30 000 forint, szórakozásra is 30 000 forint, ajándékokra is 30 000 forint, és kütyükre is. Egyébként ezt ugye lehetett volna másolni, csak inkább így mutatom meg. És akkor ami maradt, ugye az OTP-s folyószámlámon 300 000 forint, ezt szintén úgy osszátok szét, ahogy ugye szeretnétek, hogy mekkora összeg legyen nyilván az adott kategóriában, tehát mondjuk legyen távkiegészítőkre 30 000 forint, és akkor most másolni fogom, nem írom be az összesre, akkor mondjuk ide a többi kategóriába is, ez 270 000 eddig, akkor még ugye kell 30 000 forint legyen még, mondjuk vésztartalékra is 30 000 forint, és akkor így látjátok, hogy szépen szétosztottam, ugye megegyezik az, hogy itt az oszlopokban mekkora összeg van, illetve az, hogy a számláimon mekkora az egyenleg. És akkor most ezt ugye bemásolhatjuk a beállítások oldalra, ezekhez a kategóriákhoz, és akkor itt az összesen oszlopot kijelölöm, Ctrl-C, és átmegyek a beállítások oldalra. Ugye itt kitöröltem az egyenlegeket, és itt először ezzel az irányított beillesztéssel csak az értékeket bemásolom, majd még egyszer belekattintok, szintén az irányított beillesztés, és rányomok erre, hogy csak a formátum. Így ugye beillesztette az értékeket. Egyébként kézzel is bemásolhatjátok, csak az a baj, hogy ha sima Ctrl-C, Ctrl-V-vel másoljátok, akkor a függvényeket is bemásolja, és akkor ez nem lesz jó. Szóval azért kell ugye Ctrl-C-vel kimásolni, Ctrl-Shift-V-vel beilleszteni, és utána Ctrl-Alt-V-vel ugye a formázást is beilleszteni, és akkor ilyen szépen fog kinézni. Visszamegyek ismét a másik tervezőbe, és a befektetéseknél is kimásolom az egyenleget, hát itt ugye csak egy sor van, szóval nem annyira érdekes, de itt is ugye először Ctrl-Shift-V, és Ctrl-Alt-V. Ugyanezt megcsinálom a tartozás résszel is, kimásolom ugye az összesen oszlopot, Ctrl-C, átmegyek a másik tervezőbe, és akkor ugye itt a törlesztés részhez beírom a fennálló tartozást, Ctrl-Shift-V, és Ctrl-Alt-V. Ugye bemásoltuk a beállítások oldalra az egyenlegeket, úgyhogy ha most visszajövünk a vagyoncélok szerint fülhöz, akkor itt látjátok, hogy itt ugye nincs eltérés a között, hogy mennyi a számláknak az egyenlege, és hogy mennyi itt a követett összeg, illetve itt ebben az oszlopban is látjátok, hogy itt sincs eltérés, hogy ugye mekkora a tervező által követett összeg, illetve ami ugye itt be van írva manuálisan, úgyhogy készen van ez az oldal, és a későbbiekben, amikor használjátok a tervezőt, akkor mindig az lesz a feladatotok, hogy amikor a vagyonotokat frissítitek, akkor kiválasztjátok itt az aktuális hónapot, mondjuk most legyen augusztus 1-e, és akkor itt ugye be fogja húzni azokat az összegeket, amik a vagyonkövető oldalon be voltak írva, ugye ezekben az oszlopokban, és ha van eltérés az egyenlegetek, illetve az itt követett összeg között, akkor azt ugye ellenőrizni tudjátok, tehát ha például költöttetek a ruhákból, akkor ezt át kell írnotok, tehát ha például 5000 forintot költöttetek belőle, akkor itt 5000 forint különbséget fog mutatni, és akkor ezt átírjátok 25 000 forintra. Nagy valószínűséggel, hogyha több különböző pénznemet használtok, illetve például az államkincstárnál a kamatfizetés előtt változik az, hogy mekkora az összeg, tehát nem fog teljesen nullára kijönni, de azt meg tudjátok mindig tenni, hogy ha valahol nem akar kijönni, akkor azt beírjátok ide a havi maradék részhez. Ha itt a különbségoszlopban egyébként nincs eltérés, csak itt a számlák között, akkor valószínűleg ez a probléma, akkor azt tudjátok tenni, hogy itt beírjátok a havi maradék sorba, mint ahogy én is tettem. Ha van eltérés a között, hogy mennyi itt ugye a két összeg, és nagy valószínűséggel, ha ugye itt a különbségoszlop jó, akkor ez csak az árfolyam mozgásoknak köszönhető, tehát mondjuk ilyen 90%-ban jól fogja mutatni a tervező az egyenlegeket. Visszatérve a mintadatokkal kitöltött tervezőre, a befektetés oldalon igazából túl sok mindent nem kell megadnotok. Összesen 2 oszlop van, amit tudtok módosítani, az egyik a korrekciók, a másik pedig a valós érték oszlop. Itt a korrekciók ugyanazt a funkciót szolgálja, mint a megtakarításnál, tehát hogyha egyik kategóriából szeretnétek a másikba átrakni, illetve a befektetéseteknek a valós értékét megadni. Ezt például, amikor a vagyonotokat frissítitek,
akkor ide be tudjátok írni azt, hogy mekkora az aktuális értéke, és például, ha megadom itt, hogy mondjuk, nem tudom, legyen 2 millió forint, akkor ugye itt megjelenik, hogy mennyi az éves hozam eddig, összegben, illetve százalékban is. Illetve ilyenkor ugye az összes befektetés és a még befektetendő összeg is változik, tehát itt azt választja ki, hogyha itt a valós értékoszlopban van megadva adat, akkor ezzel számol, ha pedig nincs, akkor csak az egyenleggel, úgyhogy ezt nem muszáj megadnotok, de érdemes, mert ugye így teljesebb a kép. Ugyanez igaz a tartozásra is, itt is meg tudjátok adni a valós értéket, és akkor ugye az alapján változnak itt az összegek is. A vagyonkövető oldalon tudjátok megadni a számláitoknak az aktuális egyenlegét, ugye ezt a vagyonfrissítési napotokon érdemes megtenni, amit ugye kiválasztottatok a beállítások oldalon, tehát ami ugye itt ebben az oszlopban van. Ugye ez a mintapéldány teljesen ki van töltve, de mindig itt be kell írnotok, hogy mekkora az egyenlege a számlátoknak, ugye ezt érdemes értelemszerűen egy napon megtenni, és itt a kezdet oszlop az pedig ugye beállítások fülről húzza be a kiinduló egyenleget, tehát ezt nem kell módosítanotok, és itt összeadja ugye az összes eszközötöket, illetve levonja belőle a kötelezettségeiteket, tehát tartozásaitokat, hiteleiteket, ilyesmi, és kiszámolja, hogy mennyi a nettó vagyonotok, illetve azt is, hogy egyik hónapra a másikra mennyit változott a vagyonotok, ezt látjátok itt ezen a diagramon is. Itt ugye azt is látjátok, hogy a jelenlegi árfolyamon, ebben a 4 pénznemben mennyi az aktuális vagyonotok, hogyan haladtok a vagyoncélotok elérésével, ugye itt a kezdeti, illetve a jelenlegi vagyonotokat összehasonlítja, és itt ugye külön így a kategóriákra is lebontja, úgyhogy egy csomó hasznos információ és ábra van ezen az oldalon is. Itt látjátok az eszközeitek megoszlását, illetve a kötelezettségeitek megoszlását, tehát ezen az oldalon csak annyi a feladatotok, hogy megadjátok az aktuális egyenlegeiteket. Ugye itt először vannak az eszközök, és utána a kötelezettségek. Még visszatérve a vagyoncélok szerint fülre, itt van egy ilyen legördülő menü, amiből ki tudjátok választani, hogy melyik célnak a számlák szerinti megoszlását szeretnétek látni, úgyhogy például itt kiválaszthatom, hogy mondjuk vésztartalék, azt ugye látom, hogy egy számlám van az egész, de így például akár utazásra is látjátok egyből, hogy mekkora része van melyik számlám. Úgyhogy ez még egy ilyen kis hasznos funkció. Itt ugye összehasonlítja az egyenleget és a követett összegeket, itt ugye az eszközök célok szerinti megoszlása van, és a kötelezettségek célok szerinti megoszlása. Úgyhogy ennyit ezekről az oldalakról, és akkor térjünk rá a tervezőnek az alapjára, ami pedig a havi oldal. Szóval miután elkezdtek kopogni, betelt a telefonomnak a tárhelye, és még le is merült a telefonom, folytathatjuk a havi oldallal. Ez a 12 havi oldal a tervezőnek az alapja, itt tudjátok bevinni a tranzakciókat, itt fölül vannak ugye az összegzések, és ha itt lejjebb görgettek, akkor itt van a tranzakciók táblázat, ezt direkt a bal oldalra raktam, mert így amikor telefonon viszitek fel a tranzakciókat, én általában úgy szoktam, hogy amikor vásárolok ugye kártyával, akkor kapok egy push értesítést, és addig nem törlöm ki azt az értesítést, amíg fel nem írtam az adott tranzakciót, így nem felejtem el, és nem kell később a bankszámla kivonatot nézegetni, de egyébként, hogyha nem így csináljátok, akkor vissza tudtok menni és megnézni a bankszámla kivonatotokat, illetve azt is lehet csinálni, hogy nem minden egyes tranzakció után, hanem mondjuk minden egyes reggel, mondjuk így a reggeli kávétokkal, vagy minden vasárnap reggel leültök, és akkor felviszitek ezeket. Én azért szeretem ezt így csinálni, mert így biztosan nem felejtem el se azt, hogy egyáltalán felvigyem a tranzakciót, másrészt nem felejtem el, hogy milyen kategóriához tartozik, és mivel párommal élek együtt, ezért sok kategóriában felezzük a költségeket, és így biztosan elfelejteném, hogy mennyit fizettem én, mennyit fizetett ő, úgyhogy én így szoktam csinálni, hogy mindig miután a tranzakció megtörténik, utána felírom. Amit még fontos tudni, hogy ez a tervező nem nézi azt, hogy milyen dátummal viszitek fel a tranzakciókat, tehát én például úgy szoktam nézni a hónapokat, hogy mivel én a hónap utolsó munkanapján kapom a fizetésemet, tehát ha például július 31-én kapok fizetést, akkor ez már az augusztusi oldalra fog menni, és ugye az augusztusi bevételek közé fog számítani. Amikor felviszitek a tranzakciókat, meg kell adni a dátumot, a kategóriát, az alkategóriát, és tudtok egy megjegyzést is beírni, ami esetleg emlékeztet titeket, hogy ez milyen tranzakció volt. Ami még hasznos, hogy van ezen az oldalon egy tranzakciókereső,
ide ha beírjátok az alkategóriának vagy a kategóriának a nevét, vagy igazából a nevének csak egy részét, akkor kiemeli azokat a tranzakciókat, amik ebbe a kategóriába tartoznak. Szóval ki tudjátok keresni, hogy hányszor voltatok mondjuk bevásárolni, vagy ha így hirtelen nem találtok meg egy tranzakciót, akkor így könnyen meg tudjátok találni. És akkor most át is megyek az augusztusi fülre, és megmutatok pár tranzakciót, hogy én hogyan vinném fel. Először is a dátumot, hogyha asztaligépen vagy laptopon használjátok ezt a tervezőt, akkor ha duplán belekattintatok a cellába, akkor egy kis naptár megjelenik, és egyszerűen ki is tudjátok választani, vagy ugye az adott dátumra kattintotok, vagy ha a mai dátumot használjátok, akkor elég itt a ma kis szóra, és akkor automatikusan be is írta ezt a dátumot. A kategóriát szintén dupla kattintással tudjátok kiválasztani, úgyhogy például ugye ebben az esetben most a fizetésemet fogom felvinni, úgyhogy bevételek, és akkor ugye kiválasztom, hogy egyébként ha egy space nyomtok, akkor is megnyílik ez a legördülő menü. Telefonon ugyanígy legördül a menü, csak ott értelemszerűen az ujjatokkal kell belekattintanom az egérrel. Szóval ugye ez a fizetésem lesz, és akkor mondjuk 500 000 forint, legyünk optimisták, és mondjuk ide beírom, hogy fizu, de ugye nem kötelező ide semmit írni, hogyha nem szeretnétek. És akkor ugye itt feljebb görgetünk, akkor itt látjátok is, hogy megjelent az összeg. A következő példa, hogy utazásba félretesztek 100 000 forintot megtakarításra. Itt ugyanígy kiválasztjátok ugye a napot, kiválasztjátok azt, hogy megtakarítás, ugye itt azt, hogy utazás. Itt egyébként lehet ugye így görgetni, de ha elkezditek beírni a kategóriát, akkor egyszerűen leszűkíti arra, ami ugye megfelel, és akkor ide beírom majd 100 000 forint, ide nem írok most semmit, és ha ugyanebből a kategóriából, mondjuk ebben a hónapban költötök is, akkor ugyanígy kiválasztjátok a dátumot, és itt nem megtakarítást választotok ki, hanem megtakarításból költést, úgyhogy itt ezt választom ki, hogy megtakarításból költés, viszont ugyanígy az utazás kategóriát, mert ugye ez ugyanaz a zseb, és itt pedig mondjuk ugyanígy költök 100 000 forintot, és akkor így ugye a kettő igazából kiüti egymást, viszont itt ha megnézzük, akkor itt mutatja, hogy 100 000 forintot költöttél belőle, és 100 000 forintot tettél félre rá. Következő példa, hogy befizetem 3000 forintos telefonszámlámat, kiválasztom a dátumot, kiválasztom, hogy számlák és előfizetések, mert ugye nekem a telefonszáma az ott van, és akkor ide beírom, hogy telefon, beírom, hogy 3000 forint, mondjuk ide azt, hogy jött el. A következő példa, hogy a párommal elmegyek bevásárolni, én fizetek 20 000 forintot, viszont később odaadja felé, tehát 10 000 forintot. Ebben az esetben kiválasztom ugye a dátumot, ez egy kiadás lesz, ide beírom, hogy bevásárlás, beírom, hogy 20 000 forint, és mondjuk a Lidl-ben vásároltunk, majd mondjuk 9-én kifizeti nekem, beírom, hogy kiadások, szintén ugye bevásárlás, és mondjuk 10 000 forintot fizet a párom. Ez azt jelenti, hogy ide negatív előjellel írom be a 10 000 forintot, tehát mínusz 10 000 forint, és akkor ugye, ha itt megnézzük, akkor azt mutatja, hogy 10 000 forint a valós. Tehát így a kettőnek ugye az összegét számolja a tervező. Azt még elfelejtettem, hogy ugye, ha befizetted a telefonszámlát, akkor itt be is tudod pipálni, hogy befizetted, úgyhogy menjünk a következő tranzakcióra. Ez most az az eset lesz, hogy ruhákra mondjuk költöttél előző hónapban 10 000 forintot, viszont kiderült, hogy mégsem jó rád, úgyhogy visszaküldöd, akkor ugye előző hónapra kell, hogy legyen egy 10 000 forintos tranzakció. Mondjuk most átírom, hogy ez 10 000 forint legyen, és ide pedig felviszek ugyanezzel a dátummal. Ez ugye megtakarításból költés lesz, mert nálam a ruhák ott vannak, akkor ugye ruhák, és szintén 10 000 forint lesz, és akkor az augusztusi fülnél pedig ugye visszautalják a pénzt, úgyhogy akkor ide felviszem, mondjuk, nem tudom, 7-én kaptad meg, és akkor a megtakarításból költés kategóriába szintén, tehát nem a sima megtakarításba, és ugyanabba a kategóriába igazából, amiből költöttél, csak ide felviszel egy negatív előjellel, mert ugye ez egy visszatérítés, felviszed a 10 000 forintot, és akkor így, ha átmegyünk a megtakarítás fülre, akkor itt látod, hogy ruhákra a megtakarított összeg 0 forint, és a megtakarításból költés is 0 forint, tehát a kettő ugye így kioltotta egymást. Az utolsó példa pedig az lesz, hogyha marad a hónapból pénzed. Én ilyenkor egyébként minden maradék forintot önerőre szoktam állampapírba tenni,
De ha te nem így szoktad, és szeretnéd mondjuk a következő hónapban felhasználni azt az összeget, akkor azt tudod tenni, hogy hagyod, hogy júliusban megmaradjon az a 20 000 forint, és augusztusban, mondjuk a hónap végén visszamész a júliusi főre, és beírod, hogy 20 000 forint, és akkor ugye ez mondjuk kiadások kategória, és mondjuk bevásárlásba rakom ezt az összeget. Itt egyébként, hogyha nem jól választjátok ki a kategóriához az alkategóriát, vagy fordítva egyébként, akkor itt pirosra fog változni ez a sor. Ez abban segít, hogy nagy véletlenül rossz kategóriát választatok ki, mert akkor ugye nem számol vele a tervező, és akkor lehet, hogy többet költötök, mint amennyit ugye a tervező számol. Szóval ezért van egy ilyen biztonsági funkció beépítve. Illetve akkor is pirosra változik, hogyha nem választottatok ki semmilyen kategóriát, hogy nagy véletlenül úgy maradjon, hogy beírtátok, hogy 20 000 forintot költöttetek, de az nincsen beírva, hogy mire. Szóval visszamentek, beírtok júliusra 20 000 forintos költést mondjuk bevásárlásból, és augusztusra pedig beírjátok ugyanezt a tranzakciót, csak negatív előjellel, kiadások, ez pedig bevásárlás, tehát csökkenti azt az összeget, amit augusztusban költöttetek erre a kategóriára, viszont hogyha megnézitek az éves szinten, ugyanakkor lesz az összeg, mint hogyha ezt a pénzt augusztusban költöttétek volna el, szóval ezt érdemes egy olyan kategóriában, amiben nem számít, hogy most konkrétan abban a hónapban mennyi volt ez az összeg. Például szerintem bevásárlásnál amúgy is előfordul, hogy egyik hónapban mondjuk több mindent vesztek, és akkor következő hónapban kevesebbet kell, úgyhogy én például bevásárláshoz sorolnám ezt így. Az alternatíva ugye az lenne, hogy bevételként kezeled az előző hónapról megmaradt pénzt, viszont akkor ugye az elinflálja a bevételeidet, szóval én inkább ezt a verziót ajánlom. Természetesen amióta kiraktam a tervezőt, már találtam is egy hibát benne, úgyhogy ha szeretnétek ezt kijavítani, akkor az éves áttekintő fülön az volt a hiba, hogy itt a megtakarítási ráta havi átlag cellájánál itt egy rossz függvény volt beírva. Szóval két opciótok van, egyik, hogy ezt beírjátok, a másik opció, hogy visszamentek az eredeti mesterfájlhoz, például megnyithatjátok a PDF-ből is, és ezt a függvényt kimásoljátok, és beillesztítitek a saját tervezőtökbe. Szerencsére ez nem egy olyan hiba, ami a többi filat befolyásolná, de természetesen zavaró, hogyha itt rossz az összeg, úgyhogy ezt a függvényt kell beillesztenetek ahhoz, hogy jól számoljon. Ha ezen kívül bármilyen hibát találnátok, akkor nagyon megköszönöm, hogyha írtok nekem, akár Etsy-n, akár e-mailben, akár itt YouTube kommentekben, és igyekszem természetesen kijavítani. Ha bármilyen hiba van, akkor ha visszamentek az eredeti PDF-be, és megnyitjátok a linket, akkor a mesterfájlból tudjátok kimásolni, hogyha például egy függvény volt rossz. Most már órák óta veszem fel ezt a videót, és közben be is sötétedett, úgyhogy most már lezárom. Remélem, hogy ez a videó segített abban, hogy értsétek, hogy hogyan kell használni ezt a tervezőt. Nagyon köszönöm mindenkinek, aki már megvásárolta, és remélem, hogy örömötöket lelitek benne, és hogy segít, hogy a céljaitokat el tudjátok érni. A tervező linkjét megtaláljátok a leírásban, és ne felejtsétek el használni a Meli50 kuponkódot az 50%-os kedvezményhez. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!